Na, hát megyek az első félmaratonomra. Nem tudom, hányszor átkoztam el magam tegnap, hogy csinálhatok ilyen hülyeséget. Reggel csináltam magamnak egy laza reggelit, de mondjuk étvágyam az nem volt sok, felöltöztem és mentem is a helyi buszhoz, ami kivételesen pont időben jött. Leadtam a csomagomat, bemelegítettem, és indulhatott is a 21 kilométeres futás. A hangulat az nagyon szuper volt, és nagyon lelkesítő volt ennyi embert látni. Az első pár kilométeren egyébként elég sűrű volt az embermennyiség, aztán ez szépen eloszlott. 5 kilométerenként volt frissítési pont, energiagéllel, vízzel és izotóniás itallal, sőt még szivacs-nedvesítő pontok is voltak a verseny során. És azért ez kellett is, mert a kezdeti 18 fokos időjáráshoz képest körülbelül ilyen 23 fok lett a verseny végére, és tűző napsütés. Fele megvan. Le van zárva nekem a város. Nagyon nem fölmaradtam a többiektől. A hangulatról DJ, ütőzenekar, dudáló autósok, na meg sok helyi gondoskodott. És egy barátnőm mesélte, hogy az olaszok az ilyen versenyeknél bemutatnak a kilométereknek, szóval én is átvettem ezt a csodálatos szokást, de azért figyeltem arra, hogy ezt más ne lássa. Amúgy a 16. kilométerig nem is volt nagyobb bajom a lábfájáson kívül, na de ott jött egy 2 kilométeres emelkedő, amit piszok nehezen viseltem. De aztán már a befutó egyenesre fordultam, és még egy kedves olasz is segített a cél érdekében. És végül, bár nem a legjobb idővel, de végtelenül büszkén befutottam a célba, és teljesítettem életem első félmaratonját. Köszönöm, hogyha velem tartottál ezen az úton!